Ura Kelet-Európa. Rim maszkulin. Szopki te kurva. Mondám, verbál, mondám. De lehet, hogy nem érted, de mi csak arról beszélünk, mint a magunk fajta ért meg. Aha, valahogy úgy. Nem kell a lépés előnyöd, nincsenek kétes egyének. Békás megyermek, egész békés megyének. Ezt a kérdést ne is tegyétek fel, csak simán kedrák. Hogy mennyi követ fújtunk el a Debreceni elhát. Meg a mikrofonpartikon, ahol egymás vérét szívják ki. A színpadon minden spadon, gettó VIP. DJ Dubi, Nice, IQ, kaszkos, minden passzol, csak amit meg basszol. Heti 1020 zene, ez is látsz a felhők hátán, mint a Suicide a Lifestyle. Nekem a jó MTV rap szólt a híradó. Annó nem most textről szólt meg, hogy gyűjtöm a kiadó. Mi van. Ki a faszom akarja hallani ezt a tracket? De akkor tegyetek rá! Inkább esküszre harcol be, mint az eltesték a lelkekre hatol. Amit mixel, mint egy észítsel, mint a Frosted Face, Mr. VIP, miniszter, ez nem OZD. Meg a baba, hanem a képész. Itt vannak a képészétek, mint a PC. A vírus kell levertek, mint a WC. A pénzsém ilyen DJ, aki CD-ről kever. De ver, mint a 70 fokos tápér. 12-10 forrad, mint a